vagy klotzprésbe, és akkor ragasztóval, ilyen ragasztónk van, nagyon jó Henkel termék, műanyag ragasztó, ezzel a ragasztóval megkenjük az egyik oldalát is, fordítjuk a másik oldalát is, lekenjük, és akkor teszünk rá egy ilyen szép kis fűzőszövetet, és ezt a fűzőszövetet is lekenjük ragasztóval, majd egy szál kis papírkát azért, mert ezután, a munkafolyamat után a körbevágás következik egy gépen, és hogy a ragasztótól ne ragasztódjon össze a gép, ne koszolódjon össze. Az így elkészült könyv, mikor megszáradt, azt nevezzük könyvtestnek, és ha jól meg van kenve ragasztóval, egy napnak ki kell bírni az egész könyvtestnek a súlyát, bírni kell. Nagyon tartós kötés ez is, de a régi hagyományos, amikor még ilyen kis füzetecskékben voltak a kiadványok, akkor ilyen zsinegre felfűztük őket, és a cérnával, ezek sokkal tartósabbak voltak, több évszázad, 200 évet is kibírtak, mert ezek nagyon stabilak. Ez nem annyira tartós, de azért ez is jó, kornak megfelelően. És akkor, amikor így elkészült a könyvtest, akkor utána kiszabjuk a könyvnek, van egy kemény táblája. Ez a kemény táblát kiszabjuk hozzá, és akkor, ha félvászonkötésbe csináljuk, akkor vagy szögletet teszünk rá, vagy pedig ilyen érszegély, természetesen egyre csak egyfélét, ez csak azért bemutatás miatt van így kettő. Utána rátesszük a borítópapírt, és akkor a kész könyvet pedig megkenjük itt ragasztóval, és a táblát hozzáragasztjuk az előzékhez.